Ma egy különleges témával érkeztem. Biztos emlékeztek, már volt szó Brian Johnsonról, az őrült multitech milliómosról, aki arra tette fel az életét, hogy megpróbálja visszafordítani az öregedést. Na hát most egy egészen új programmal jött elő, ami még őrültebbnek hangzik. Brian Johnson elhatározta, hogy nem hajlandó meghalni, és ezt komolyan is gondolja. Brian azt állítja, hogy a halál az nem egy elkerülhetetlen dolog, hanem csak egy betegség. Azt mondja, hogy szerinte mi emberek azért halunk meg, mert nem tudjuk, hogy kell elkerülni a halált. Tiszta bolondnak tűnik, mi? Hát csak ahogy kimondom, már hülyeségnek hangzik, de várjál, maradj itt tovább, érdemes lesz. Azt állítja, hogy a tudomány és a technológia egyszerűen annyira gyorsan fejlődik, hogy ez nem lesz egy természetes dolog, hogy megöregszünk, vagy hogy meghalunk. Ez teljesen kitolható dolog. Lehet, hogy meg fogunk halni, de élhetünk akár 120, 130, vagy akár 200 évig is. És nem, ez nem a messzi távoli jövőben egy másik galaxisban, hanem itt a mi életünkben fog valóra válni. Vagy legalábbis a nagyon közeli jövőben. Brian Johnson a világ legmonitorozottabb embere, minden szervét, minden apró részletet minden egyes nap vizsgálják. Ez az őrült milliómos tudósok, illetve az AI technológia segítségével egy programot hozott létre, amivel megpróbálja megfiatalítani magát. Ő azt hiszem 40-valahány éves, szóval már azért jócskán középkorú, tehát megpróbálja visszafiatalítani magát, és erre áldozza gyakorlatilag az életét. A világ legmonitorozottabb embere, minden egyes szervét, minden egyes értékét vizsgálják minden nap, tehát gyakorlatilag a testét és az életét a tudomány oltárán áldozza föl, mert a kutatásai azok nagyon nagyban segítik a tudományt, hogy valós megoldásokat tudjanak kínálni az öregedés visszafordítására, illetve az élethossz meghosszabbítására, az élettartam meghosszabbítására. Az egész élete, az egész napja ennek a projektnek van szentelve, és szó szerint mindent megfigyelnek benne, és minden napja pontosan meg van szervezve. Minden egyes testrészére külön szakértők figyelnek, tényleg 24 órás felügyelet alatt áll, és az a cél, ennek a folyamatnak az a lényege, hogy Brian minél fiatalabb és minél egészségesebb legyen. Amikor azt mondom, hogy mindent figyelnek, akkor tényleg arra gondolok, hogy mindent figyelnek, mert nem csak az agyi funkciókat, a testfunkciókat, a bőrfunkciókat, hanem minden testrész funkcióit figyelik, igen, a lenti régió funkcióit is, hiszen itt is szüksége van egy kis fejlesztésre, ebben az életkorban már erre is oda kell figyelni, és egyébként itt is óriási eredményeket ért el. Most erre nem fogok kitérni, nyugodtan keres rá, hogyha érdekel ez a téma. De a cél az nem elsősorban az, hogy minél tovább éljen, hanem az, hogy úgy öregedjen, hogy ne érezze az öregedést. És ez az a pont, amivel én is tudok azonosulni, hiszen nekem sem az a célom, hogy ne halljak meg, bár azt ígértem a lányomnak, hogy én halhatatlan leszek, és mindig vele leszek. Jó, hát kegyes hazugság, bocsássátok meg nekem. Tehát a lényeg az, hogy úgy szeretne öregedni, hogy nem érzi magát öregnek, tehát továbbra is fit lesz, egészséges, mentálisan toppon szeretne lenni, tehát ez szerintem egy olyan cél, amit mindannyian ki tudnánk tűzni magunk elé. Ugye mindenkinek az a célja, hogy úgy élje le az életét, hogy minél hosszabb távon tudja élvezni ezt az életet, és nem feltétlenül az, hogy most elkerüljük a halált. Ő abban hisz, hogy az öregedés az egy biológiai probléma, amit meg lehet oldani, és vissza is lehet fordítani. Ezért hozta létre a Blueprint projektjét, amit egyébként meg lehet találni az interneten, úgyhogy ha szeretnéd jobban beleásni magad, akkor nyugodtan nézzél utána. Úgyhogy ezt fogjuk kivesézni, ez egy elég komplikált és bonyolult program, és én hoztam nektek olyan megoldásokat, amiket akár ti otthon is be tudtok vezetni a mindennapi életetekbe, illetve egy leegyszerűsített formában próbálom nektek ezt prezentálni, illetve beleteszek egy-két olyan trükköt, ami nekem is bevált, nem mint hogyha én halhatatlannak tartanám magam, de van egy-két olyan trükk, amit szerintem te is nyugodtan ki tudsz próbálni otthon. Szóval nézzük, mik is azok a dolgok, amiket mi is megtehetünk otthon, hogy jobban érezzük magunkat fizikailag, mentálisan, illetve minél inkább kitoljuk az öregedés folyamatát, vagy akár esetleg vissza is fordítsuk.
Kezdjük az első és legfontosabb dologgal, amivel egyébként én is sokat küzdöttem, és ez a testtartás. Briannek ez volt az egyik legnagyobb problémája, hogy borzasztóan rossz volt a testtartása. És ezt azért is hangsúlyozza nagyon, hogy mennyire fontos az, hogy szépen egyenesen álljunk, jó legyen a pozíciónk, mert neki nem csak az volt a problémája, hogy görbe volt a háta, hanem ez nagyon sok egészségügyi problémát is tud okozni. Például neki azt, hogy a nyaki verőerei azok egyre inkább szűkültek, emiatt a testtartás miatt, tehát komolyan befolyásolták az agyi kapacitását is, hiszen az agya nem kapott megfelelő vérellátást. Szóval a testtartás az nem csak egy hiúsági kérdés, hanem ez egy nagyon komoly egészségügyi dolog is, amellett ugye, hogy fájdalommal is jár, illetve borzasztóan öregesen nézünk ki, hogyha görbén tartjuk magunkat, illetve görnyetten. Úgyhogy ez egy rendkívül fontos dolog abban, hogy fiatalosan nézzél ki, illetve elkerüld a fejfájásokat, az agyi ködöd, és nagyon sok más egészségügyi problémát is tud okozni a helytelen testtartás. A tippek, illetve metódusok, amiket Brian Johnson használ, azok nagyon hasonlítanak ahhoz a programhoz, amit ugye én is elvégeztem. Ha gondolod, nézd meg ezt a videót, ezt ide be fogom linkelni valahova, a Tudatos Testtartás programot, amiben ugye az, hogy hogyan tartod magad, tehát tényleg, mint hogyha egy cérnaszállal így fölfelé húznának, tehát úgy kell tartanod magad, illetve ezek a nagyon apró, minimális mozgások, amivel tudod a gerincet tartó izomzatot erősíteni. Ezek nagyon-nagyon hasonlítanak ahhoz a gerinctornához, ugye, amit én is elvégeztem ebben a programban, úgyhogy nagyon-nagyon javaslom nektek, hogy nézzétek meg ezt a videót, hogyha gerinc problémákkal küzdötök, illetve hátfájással, mert minél többször csinálom, vagyis minél hosszabb ideje csinálom ezt a programot, ugye miután megtanultad ezt a gerinc tornát, ezt gyakorlatilag be kell építened az életedbe, és olyannak kell lennie, mint a fogmosásnak, vagy a tisztálkodásnak. Ahogy Vera barátnőm mondta, hogyha a rossz tartás büdös lenne, akkor mindenki gerinc tornára járna. Sokszor szoktam mondani, hogy ha a rossz testtartás meg a hátfájás büdös lenne, akkor többen foglalkoznának vele. Szóval hogy ez ugyanolyan fontos, mint egy mindennapos tisztálkodás, tehát ezt ugyanúgy minden nap el kell végezni, és teljesen elmúlt a hátfájásom. Úgyhogy ha ilyen problémával küzdesz, nagyon javaslom, hogy nézd meg ezt a videót, és csatlakozz a Tudatos Testtartás programhoz. A Virág 30 kódom továbbra is érvényes, úgyhogy nyugodtan nézd meg ezt a videót, és gondolkodj el rajta, hogy neked is érdemes lehet egy kis időt és energiát fektetned. Brian Johnson is azt javasolja, hogy ne nézd a telefonodat, mert ez a telefonnyak, ez a legveszélyesebb és a legrosszabb, amit tehetsz a testtartásoddal, hogy folyamatosan így tartod a fejedet, hanem próbálj egy kicsit körülnézni a külvilágba is, nem mindig a telefonodon lógjál, illetve tudatosan próbálj arra koncentrálni, hogy szép legyen a testtartásod, illetve hogyha ülőmunkát végzel, akkor 10-15 percenként, vagy ahogy a munkád megengedi, állj föl és mozogjál egy kicsit, mert ez nagyon sokat fog segíteni a helyes testtartásban. Beszéljünk egy kicsit a táplálkozásról, nyilvánvalóan ez egy nagyon fontos része az egészséges életmódnak, és Brian étrendje gyakorlatilag mérnöki precizitással van összerakva. Vegán életmódot folytat, de ez nem egy egészségügyi választás, hanem inkább egy ilyen erkölcsi, tehát hogy nem akar állatokat enni, úgyhogy nem muszáj neked ezt teljesen kihagynod az életedből, de nagyon-nagyon esküszik a növények, illetve zöldségek, gyümölcsöknek a hatására. A reggelije például mindig egy zöldségkeverék, amiben brokkoli, fekete lencse, karfiol, gomba, nagyon sokféle zöldség van. 10 óraira pedig egy ilyen diós pudingszerűséget eszik, tehát nagyon sokféle magvakat, olajos magvakat, szárított gyümölcsöt, illetve gyümölcsöt, és ebből csinál egy ilyen mixtúrát. Én is nagyon tudom támogatni ezt az ötletet egyébként, én magam is az elmúlt hónapokban a nyers vegán étkezés felé kacsintgatok. Ez nem jelenti azt, hogy csak nyers vegán kajákat eszek, hanem hogy hát azért sokat eszek nyers vegán kaját, ami nem azt jelenti, hogy ez egy unalmas és csak salátalevelet rákcsálok, hanem nagyon érdekes és ízletes kajákat lehet létrehozni. Hogyha felmész a blogomra, akkor remélhetőleg mire megnézed, addigra fönt lesz egy blogpost különböző receptekkel.
egy ilyen nagyjáboli receptekkel, mert én mindig hasból főzök, illetve készítek ételeket, hiszen itt nem kell főzni, ahol tudok adni egy kicsi támpontot, hogyha érdekel a nyers táplálkozás, hogy milyen irányba induljál el. Nagyon-nagyon egyszerűen elkészíthető receptek, úgyhogy látogassál el a boldal.com weboldalra, és ott megnézegetheted ezeket a recepteket. De a lényeg az, hogy próbálj meg minél több zöldséget és gyümölcsöt az eredeti állapotába bevinni az étkezésedbe, illetve egyél olajos magvakat is, hiszen az olajos magvak tele vannak vitaminokkal és egészséges zsírokkal, amire szüksége van a szervezetnek, úgyhogy ezzel már rengeteget teszel az egészségedért, hogyha ezt a pici, apró kis változtatást beiktatod az étrendedbe. Brian borzasztóan esküszik az olívaolajra, tehát az egyik legfontosabb étrendkiegészítője az az olívaolaj. Képzeljétek el, hogy legalább 1 deci olívaolajat minden nap beiktat az étkezésébe. Van, hogy így kupicába felhajtja, vagy ráteszi a kajáira. Extra virgin olive oil matters a lot in terms of the health benefits you're going to get. Az olívaolaj tele van antioxidánsokkal, gyulladáscsökkentő hatása van, tele van telítetlen zsírsavakkal, ami nagyon-nagyon jót tesz a szervezetnek, úgyhogy ha más nem is teszel, de mondjuk eszel zöldséget, gyümölcsöt, és beiktatsz egy extra szűz olívaolajat az étrendedben, az nagyon-nagyon sokat fog segíteni. Egyébként J.Lo is erre esküszik, most jut eszembe, hiszen ő is az egész bőrápolási családját az olívaolajra építette, úgyhogy hát ők ketten nem tévedhetnek. Nem mehetünk el a táplálékkiegészítők mellett, hiszen ezeknek nagyon nagy szerepe van a Blueprint projektben. Borzasztóan sok táplálékkiegészítőt szed, olyat is, ami a mi számunkra nem feltétlenül elérhető, és nem is feltétlenül kell nekünk ennyire részletesen belemenni. Kiemelnénk nektek néhány olyat, ami számunkra is könnyen elérhető, ezeket esetleg érdemes beiktatni az étrendedbe, illetve az életviteledbe. Mielőtt még elkezdenénk a táplálékkiegészítőket taglalni, van 2 olyan dolog, amire szintén esküszik Brian. Ő ezt kapszula formába szokta beszedni, szokta nyersen is fogyasztani, de mi nyugodtan ehetjük ezt nyers formájában, és ez a fokhagyma, illetve a gyömbér. Ez a 2 zöldség, vagy gyümölcs, nem is tudom mi a gyömbér, mindegy. Tehát ezek kiemelt szerepet játszanak a Blueprint projektben, úgyhogy ezt te is teljesen simán és költségtakarékosan be tudod illeszteni az étrendedbe. A fokhagyma ez egy nagyon egyszerű dolognak tűnik, de nem az. Egy nagyon-nagyon erős gyulladáscsökkentő, illetve antioxidáns, a természet a legkoncentráltabb formájában hozta létre ezt a csodálatos növényt. A gyulladások sokszor krónikus betegségeknek a melegágyai, illetve nagyban hozzájárulnak az öregedéshez, úgyhogy a fokhagyma nagyon-nagyon sokat tud tenni azért, hogy fiatalos, illetve egészséges maradj. Nagyon támogatja a szív egészségét, illetve a koleszterin szabályozásban is nagy szerepe van, ezért elképesztően fontos, hogy minél több fokhagymát fogyasszunk. Mondjuk Brian fokhagyma kapszula formájában eszi a fokhagymát, ami szagmentes, de hát mi magyarok vagyunk, úgyhogy nekünk nem probléma egy kis fokhagymaszag. A gyömbér szintén gyulladáscsökkentő, illetve emésztés támogató szerepe is van. Tudjátok jól, hogy amikor az ember meg van fázva, akkor is nagyon jó a gyömbértea, de én például egy ilyen gyömbér sátot szoktam venni, amiből minden nap meg lehet inni egy kis kupicával, és nagyon-nagyon jó hatással van a szervezetre. Alapjáraton általánosságban mondva, hogy a gyömbér az egy csodaszer, egy csoda antioxidáns, úgyhogy ez is egy olyan filléres dolog, amit simán be tudsz illeszteni a mindennapjaidba. Nagyon erősíti az immunrendszert, illetve segíti, hogy a tápanyagok jobban felszívódjanak a szervezetedbe. Nyugodtan reszelj le egy kis gyömbért, és egy kis citromlevet adjál hozzá, esetleg egy kis mézet, és már meg is van a napi immunerősítőd. Brian naponta rengeteg táplálékkiegészítőt fogyaszt, nem is tudom, hogy pontosan mennyit, de majdnem 100 félét, úgyhogy nekünk azért nem kell ennyire extrém vonalba elmenni, de azért elmondom nagyjából, hogy miket fogyaszt, a legfontosabbakra
fókuszálva. Az első kettő az nem annyira elérhető a normál átlag ember számára, de azért elmondom nektek, a metformin az egy vényköteles gyógyszer, és a vércukorszintet próbálja megregulázni, és a legújabb kutatások szerint nagyon komoly öregedésgátló hatása is van. Segít a sejteknek az energiatermelésében, illetve ez is segíti a gyulladáscsökkentést. A következő a rapamicin, ez is egy gyógyszer, ennek még lesz szerepe később, úgyhogy próbáld meg megjegyezni ezt a nevet. Ez egy immunmodulátor, amit általában 2 hetente szed, és a kutatások azt mutatják, hogy az öregedés visszafordításában nagyon nagy szerepe van, javítja az autofágiát, ami a sejtek megtisztulásáért felelős, hát nem vagyok biológus, de ilyesmit olvastam róla, úgyhogy ennek is fontos szerepe van az öregedés visszafordításában. Most fogok mondani nektek néhány olyan étrendkiegészítőt, illetve vitamint, ami számunkra is sokkal könnyebben elérhető, és nagyon-nagyon fontos része a Blueprint Projectnek. Én általában ezt a Nature Can-től szoktam rendelni, mert én úgy gondolom, hogy ők egy megbízható forrás, már többször beszéltem róla, úgyhogy ha ti is szeretnétek kipróbálni ezeket az étrendkiegészítőket, illetve vitaminokat, akkor javaslom, hogy próbáljátok megrendelni tőlük. Még mindig él a kódom, ezzel a kóddal tudtok rendelni, és így 15%-kal olcsóbban tudjátok megvásárolni ezeket a termékeket, és szerintem nagyon fontos, hogyha ilyen étrendkiegészítőket, vitaminokat vásárolunk, akkor azért olyan forrásból vásároljunk, ami tényleg megbízható, és a lehető legjobb alapanyagokból készítik a termékeiket, hiszen hogyha már pénzt adunk rá ki, akkor legyen hatásos, illetve legyen, hát nem tudok beszélni gyerekek, ezt 5-ször veszem fel ezt a mondatot, szóval, hogy legyen megfelelő koncentrátuma a termékeknek, vitaminoknak. A C-vitamin nyilvánvalóan egy alapvető vitamin, egy nagyon fontos antioxidáns, nagyon segíti az immunrendszert, és ebből is jócskán fogyaszt Brian, úgyhogy ez biztos mindenkinek van otthon a szekrényébe. A legfontosabb dolog ezzel kapcsolatban, hogy vedd be. Nem tudom, hogy tudtátok-e, hogy az, hogy a szekrényben van egy vitamin, az nem hat. Sok ismerősöm mondja, hogy hát nekem van otthon, és szeded is? Ja, hát nem. Szóval ez nagyon fontos, hogyha van otthon, akkor vedd is be. Úgy lesz hatásos, csak hogyha van a szekrényben, az nem hat. Oké? Okay? Coenzim Q10. Hát erről már ugye sokat hallottunk, én magam is beszéltem róla. Nem csak abban van szerepe, hogy szép legyen a bőrünk, hanem belsőleg is nagyon fontos, a sejtek energiatermelését, illetve javítását nagyban segíti, és nagy szerepe van Brian öregedésgátló programjában, vagyis öregedés visszafordító programjában. Nem tudom nem megemlíteni a CBD-t, tudom, hogy már nagyon sokat beszéltem róla, de hát láthatjátok, ebből a programból is kiderül, csökkentsük a gyulladást a szervezetben, borzasztóan fontos, és a CBD alapú termékekhez nagyon-nagyon hozzá tudnak járulni. Nekem borzasztóan beváltak, és nem csak azért, mert hogy az öregedésgátlásban, a bőr megújulásában van szerepe, hanem abban is, hogy az idegrendszerünk kisimultabb legyen. Tehát én a CBD termékekre nagyon-nagyon esküszöm, a kis gumimaciaimra, úgyhogy ha nem próbáltad még ki, akkor tegyél egy próbát, rendelj egy kis adagot, ha nem akarsz túl sokat befektetni, és próbáld ki. Tényleg elképesztően jó hatással van az idegrendszeredre, a stresszkontrollodra, a bőrödre, az egész szervezetedre, úgyhogy tényleg érdemes kipróbálni. Bocsánat, hogy megzavarom az adást, de fontos infót kaptam, ami lehet, hogy nektek is érdekes lehet, mert újra nagy akció lesz a Nature Can oldalán, méghozzá 2 fizet 3-at kap akció a CBD termékekre, ami azt hiszem egyébként a kozmetikumokra is használható, mert ugye azok is CBD-t tartalmaznak, úgyhogy érdemes azt is megnézegetned, és ezen felül lesz érvényes az én kódom. Tehát ez így most nagyon-nagyon megéri, hogyha ki tudjátok használni ezt az akciót, mert ugye a 2 fizet 3-at kap, az oldalon is fel van tüntetve, de az én kódomat pluszban egy extra 15%-kal tudod használni, ami azért így már tényleg egy nagyon nagy akció. És ez most vasárnaptól, október 6-ától péntekig, ami azt hiszem, hogy 11-e, igen, október 11-ig fog tartani ez az akció, úgyhogy ha szeretnéd kipróbálni bármelyik CBD terméket, a gumimacit, az olajat, a melatonin CBD gumimacit, vagy a kozmetikumokat, akkor most érdemes megtenned, mert ez tényleg elképesztően jó ár.
A kurkuminnak is nagyon nagy szerepe van a Blueprint protokollban, ez is egy antioxidáns, mi meglepő. Antioxidáns, gyulladás csökkentő. Brian azért szedi, hogy csökkentse a gyulladást a szervezetében, illetve hogy a sejtek védekező mechanizmusát erősítse. Az omega-3 zsírsavak, ezt is én minden nap szedem. Nagyon-nagyon fontos természetes zsír. Segít az agy- és szívműködésben, ez is csökkenti a gyulladást, nagyon komoly antioxidáns, és tényleg nagyon-nagyon segít a szív- és érrendszeri megbetegedéseknek a megelőzésében. Tehát nyilvánvalóan ezért javasolják a sok halfogyasztást, mert hogy gazdag az omega-3 zsírsavban, de én szerintem sokkal biztosabb az, hogyha ezt egy kis kapszulában bevesszük, hiszen azért annyira sok halat nem tudunk beiktatni az étrendünkben, azért egy lazacot nem fogsz minden nap megenni, sokkal egyszerűbb kapszula formájában. És akkor elérkeztünk a 4 legfontosabbhoz. A kollagén peptid por, az az egyik legfontosabb az öregedés megelőzésében vagy gátlásában. A kollagén szedése az rendkívül fontos, hiszen 25 éves kor fölött elkezd csökkenni a kollagén termelés. Bizony már 25 éves kor fölött elképesztő, és egyre kevesebb lesz a szervezetben, már pedig ugye a kollagén felelős nem csak a bőrünknek a frissességért és rugalmasságért, hanem a belső szerveink egészségért is. Csontok, inak, izmok egészsége, ez mind nagyban függ a kollagéntől. Úgyhogy mindenképpen érdemes kollagén peptidet szedni minden nap. Én ezt a kollagént szoktam szedni, bele lehet keverni bármilyen italba, kávéba is van, aki belekeveri, joghurtba. Én csak egyszerűen vízzel szoktam összekeverni, és szépen lehajtom, semmi extra íze nincsen, de már nagyon nagy lépést tettem afelé, hogy szép legyen a bőröm, illetve belsőleg is szép és fiatalos legyek. A NAC kapszula, ez a NAC, vagy NAC-nak hívjuk, jó? A NAC kapszula az egyik legújabb vívmány az öregedés visszafordításában, és ez is fontos szerepet kap a Blueprint projektben. Ez is egyfajta antioxidáns. De ami nagyon-nagyon fontos ebben az étrendkiegészítőben, hogy segíti a sejteknek a regenerálódását, tehát belülről próbálja megújítani a sejteket, ami nyilvánvalóan hozzájárul ahhoz, hogy sokáig legyünk fiatalosak, illetve egészségesek. Segíti a máj regenerálódását, segít a szervezet méregtelenítésében, támogatja a máj, illetve az immunrendszer egészségét, úgyhogy ez egy nagyon új felfedezés, vagy hát viszonylag új, úgyhogy ezt is érdemes kipróbálni. A resveratrol kapszula, ugye a resveratrol egy természetes vegyület, már erről is beszéltem korábban a csatornán, ugye ez a szőlőben, illetve a bogyós gyümölcsökben található meg. Én eddig szőlőmag kivonatot szedtem, hogy bevigyem ezt a vegyületet a kis testembe, de most már lehet kapni kifejezetten resveratrol kapszulát, úgyhogy ez sokkal-sokkal hatékonyabb. Nagyon erős antioxidáns, gyulladáscsökkentő, és nagyon segít a sejteknek a regenerálódásában, tehát ez is sejtszinten segíti azt, hogy te minél tovább fiatalos és energikus legyél, és a szív egészségének a megőrzésében is segít. Brian kifejezetten az öregedés gátlás érdekében szedi ezt a étrendkiegészítőt, illetve hogy megelőzze az oxidatív stresszt a szervezetébe. Az M&M megint egy ilyen kulcsfontosságú dolog, és megint egy egészen új felfedezés. Megint csak nem vagyok biológus, de tudom, ugye utána olvastam, hogy borzasztóan fontos szerepe van a sejtregenerációban. Végülis arra szolgál, hogy a sejtek megőrizzék a fiatalos működésüket, és Brian napi szinten használja ezt a rutinjában, úgyhogy neked is érdemes kipróbálnod. A testmozgásról már nagyon sokat beszéltünk itt a csatornán, ez borzasztóan fontos a fiatalosságunk megérzésének az érdekében, és hát Brian is nagy hangsúlyt fektet rá, minden nap keményen edz, de ő azt mondja, hogy az edzés nem elsősorban a testi szépségének a létrehozásában játszik szerepet, hanem sokkal inkább a rugalmasság, az, hogy fit legyen a teste, hogy képes legyen dolgokat megcsinálni, mert ugye az öregségnek az egyik legfontosabb jele, hogy már bicegünk, hogy már nem vagyunk annyira kitörően energikusak, hogy már nem tudsz lesprintelni egy busz után, szóval, hogy ezt az energiát próbálja ő megőrizni, ezt a fiatalosságot, és ezért ugye nagyon sokat edz,
de inkább arra fókuszál, hogy az izmai, illetve a szervei legyenek egészségesek. Amúgy marha jól néz ki, nagyon ki van pattintva, szóval azért szerintem egy kicsi hiúsági kérdés is van emögött, de a lényeg az, hogy minél többet mozogjunk. Nem csak arra kell gondolni, hogy most lemész az edzőterembe, és majd ott jól kigyúrod magad, hanem hogy a mindennapokban ne üljünk túl sokat, hanem minél inkább mozgékonyak legyünk. Tehát álljál föl néha a munkahelyeden, mozogjál egy kicsit, menjél el sétálni, használd a lépcsőt, a mozgó lépcső helyett, vagy a lift helyett. Tehát, hogy próbáld meg tényleg mozgatni a testet, hiszen a testünk nem erre az életmódra van kitalálva, mint amiben most élünk, ebbe a borzasztóan kényelmes, renyhe életmódra, hanem arra, hogy mozogjunk, menjünk, fedezzük fel a világot, tehát ez mindenképpen nagyon fontos, hogy a mozgás az egy fontos része legyen az életednek. Tudjátok jól, hát ezt már rengetegszer mondtam a csatornán, hogy én mennyire szeretek sétálni, hogy ebédidőben is nagyon gyakran megyek sétálni, bár most egy picit változott a rutinom, képzeljétek el, mert hogy a gymbe megyek minden ebédidőbe, ahol súlyzós edzéseket végzek. Ez egy új érdekes kihívás számomra, nagyon kíváncsi vagyok, hogy hova fog vezetni ez az út, lehet, hogy egy ilyen fitness modell leszek a végén, nem, ettől nem kell tartanotok, de nagyon sokat olvastam arról, hogy 40 fölött mennyire fontos a súlyzós edzés, az izmaink, illetve a csontjaink egészségének, megőrzésének érdekében, na csak kinyögtem ezt a mondatot, tehát nagyon fontos, hogy tényleg súlyokat emeljünk, és egy picit terheljük a szervezetet, úgyhogy én most ezzel próbálkozom. Nagyon sok interjút megnéztem egyébként Brian Johnsonnal, és amit mindig kiemel, hogyha egy dolgot kellene megcsinálnia, vagy megtennie azért, hogy tényleg lassítsa az öregedést, akkor az az alvás. A legfontosabb dolog az az alvás, hogy megfelelő időt tudjál aludni, és ez az alvás, ez pihentető legyen. Borzasztóan büszke arra, hogy gyakorlatilag neki ilyen 100%-os az alvása, ugye ezt lehet mérni különböző műszerekkel, és ő neki tökéletes az alvása, nincsenek benne éberperiódusok, nagyon tökéletes a mélyalvási periódusa, nagyon büszke erre, és hát ezt javasolja, hogy mi is próbáljuk meg ezt elérni. Amiket ő javasol, az az, hogy megfelelő környezetben aludjunk, hogyha lehet, akkor oda már ne vigyük be a mobiltelefonunkat, hogy kellőképpen sötét legyen, megfelelő legyen benne a hőmérséklet. Tehát egy olyan ideális környezetet teremteni, amiben könnyen el fogunk aludni, és egy esti rutint felépíteni gyakorlatilag az alvás köré. Esküszik a melatoninra, ugye ezt én is mondtam már nektek, hogy én is szedek melatonint, illetve CBD plusz melatonin kis gumimacicskát is lehet vásárolni, ezt megveheted együtt is, vagy külön-külön is, attól függ, hogy neked mire van szükséged, vagy hogy tetszik jobban, de a melatonint azt ő is nagyon javasolja, főleg azoknak, akik nyugtalanul alszanak, mint például én is elég sokszor fölébredek, és ugye, hogyha már hajnalba felébredek, akkor nagyon nehezen alszom vissza, úgyhogy nekem ezért fontos a melatonin, illetve a CBD-nek a használata, és ő is esküszik rá. Szóval ő különböző eszközökkel méri az alvásritmusát, neked nem feltétlenül kell ennyire mélyen belemenni a dolgokba, de a pihentető alvás az nagyon-nagyon fontos, és legalább 7-8 órát javasol aludni, ami nekem azért egy kicsit nehezen kivitelezhető, de azért próbálkozom, hogy legalább 7 órát aludjak, de sajnos én mindig úgy érzem, hogy az alvás az elvesztegetett idő, mikor annyi minden mást lehetne csinálni, de hát próbálok hallgatni, hiszen ő a tudós, illetve a tudományok embere, próbálom én is kialudni legalább a 7 órát. Nyilvánvalóan a bőrápolásnak is fontos szerepe van a fiatalosság megőrzésének érdekében, és Brian is nagy hangsúlyt fektet erre. Amire esküszik Brian, az egy szalicilsavas arclemosó, amit reggelente használ, és emellett Accutane nevű gyógyszert szed, ez egy ilyen receptköteles gyógyszer, ami az aknénak a megelőzésére szolgál, egyfajta gyulladásgátló gyógyszer, és ezt azért kell szedni ezt az Accutant, mert a rapamycin nevű szer, amiről beszéltem korábban, az pattanásokat okoz, és az ő bőre amúgy is nagyon hallamos
a pattanásokra, illetve az aknéra, úgyhogy ezért kell szednie. Hát nekünk nincs szükségünk erre, mert mi kihagyhatjuk ezt a rapamicint a mindennapjainkból, úgyhogy nyilvánvalóan a gyulladáscsökkentés itt is nagyon fontos, úgyhogy én itt mindenképpen az én kis CBD-s rutinomra esküszöm, sokat hallhattátok, de én csak ezeket használom, és nagyon-nagyon bevált. Ugye a Q10-es nappali krém, illetve a retinollal dúsított éjszakai CBD-s krém, ami nagyon fontos 50 fölött, hogy retinolt használjunk, hiszen annak is van egy nagyon klassz bőrmegújító szerepe, illetve imádom használni a CBD-s olajamat, ami marulaolajjal van dúsítva, úgyhogy ez a kis bőrápolási rutinom, ami nekem nagyon bevált, és viszonylag jó állapotban is van a bőröm, tehát a gyulladásgátlásnak mindenképpen nagyon nagy szerepe van a bőrápolásban, úgyhogy erre érdemes odafigyelni, és a CBD ebben nagyon sokat tud segíteni. Amit Brian nagyon-nagyon dicsér, az a fényterápia, és azt hiszem, hogy kék fényt is használ, ami gyulladáscsökkentő, illetve piros fényt, ami öregedésgátló, tehát ami a sejtek megújulásában, illetve regenerációjában segít, és most én is rendeltem egy ilyen ledes arcmaszkot, ami ilyen fényterápiás arcmaszk, úgyhogy ha megérkezik, és lesz benne már egy kis tapasztalatom, azt is meg fogom veletek osztani, minden esetre ez nagyon-nagyon érdekes, és egyébként ezt a fényterápiát használja, van egy ilyen speckó sapkája, mert ugye nagyon hullott már a haja, amikor belevágott ebbe a programba, és ezzel a fényterápiával próbálja dúsítani a haját. Egyébként egészen jól sikerült, azt kell, hogy mondjam, úgyhogy eléggé hatékonynak tűnik ez a fényterápia, mindenképp ki akarom próbálni. És hát ami az egyik vesszőparipája, az az UV védelem. Brian mindig azt mondja, hogy a nap az a barát és az ellenség is egyben, mert hogy az UV az nagyon-nagyon nagy károkat tud okozni a szervezetben, illetve a bőrben, viszont nagyon-nagyon fontos a szervezetünk működésében. Tehát ő csak kora reggel, illetve késő délután megy ki a napfényre, viszont ezt nagyon fontosnak tartja, hogy mindenképpen egy kis napfény minden nap, ez nagyon-nagyon fontos, viszont mindig úgy megy ki, hogy fényvédőt használ, tehát az télen-nyáron folyamatosan használja, és nem csak az arcán, hanem a kezein is, képzeljétek el, hogy ugye azt próbálja hangsúlyozni, hogy főleg vezetés közben mennyire komoly napsugárzásnak vannak a kezeink kitéve, tehát nagyon fontos, hogy a kezeinken is használjunk UV védelmet, ami nekem egyébként eddig még sose jutott eszembe, én nem szoktam a kezemet kenni, de na majd mostantól kezdve a kezemet is kenem. Egyébként, hogyha ezeken az órákon kívül kell kimennie, tehát amikor ugye nagyobb az UV-sugárzás, akkor UV-szűrő ruhát, vagy UV-szűrő napernyőt használ, képzeljétek el, egészen őrület, és nagyon-nagyon büszke a szép fehér bőrére. Ő azt mondja, hogy teljesen tévesen ítéljük ezt meg, hogy a barna, lebarnult bőrt társítjuk az egészséghez, miközben ez egyáltalán nem így van, hanem a szép fehér bőr az az egészség jele. Ugye milyen érdekes? Szóval nagyon fontos, hogy télen-nyáron használjatok fényvédő krémet, mert az UV az télen is van napsütés, télen is ér minket UV hatás, úgyhogy érdemes télen-nyáron fényvédő krémet használni. És végül természetesen a mentális egészség is nagyon-nagyon fontos. Mielőtt belevágott volna ebbe a programba, nagyon komoly mentális problémákkal, depresszióval küzdött, úgyhogy erre különösen nagy hangsúlyt fektet, és nagyon esküszik, mint ahogy én is, a meditáció erejére, tehát az, hogy minden nap meditáljunk, lenyugtassuk az elménket, megnyugtassuk a lelkünket, ezt nagyon fontosnak tartja, tehát ez a mindennapi rutinjában benne van, úgyhogy ezt javaslom neked is kipróbálni. Nem egy olyan nagy dolog, tényleg csak leülsz reggel vagy este egy pár percre, ellazítod az egész testedet, próbálod kikapcsolni a gondolataidat, és egy kis gyakorlással nagyon-nagyon jól bele lehet ebbe jönni. Nagyon klassz meditációs zenék, illetve vezetett meditációk is vannak fönt a YouTube-on, úgyhogy akár ezek is segítségedre lehetnek. Én szerintem mindenkinek érdemes egy napi 10 percet magára szánnia, amikor tényleg csak saját magaddal foglalkozol, nincsenek zavaró tényezők, és tudsz egy kicsit befelé fordulni.
Természetesen, hogyha depressziós vagy valami komolyabb mentális vagy lelki problémád van, akkor mindenképpen kérj el segítséget szakembertől, ne hagyatkozzál csak ezekre a megoldásokra, mert jobb félni, mint megijedni, úgyhogy mindenképpen kérd szakember segítségét. A másik, amire esküszik, az az ashwagandha, és képzeljétek el, hogy ezt én már régóta szedem az ashwagandhát a CBD-vel együtt. Ez is egy ilyen stressz csökkentő, kissé ilyen nyugtató hatású, teljesen természetes szer. Ez egy olyan gyógynövény, amit már évszázadok óta használnak az immunrendszer erősítésére, a stressz csökkentésére, és egy kifejezetten hatékony, teljesen természetes gyógynövény. A kutatások azt mutatták egyébként, hogy az ashwagandha javítja az alvásminőséget, és nagyon segít a stresszkezelésben. Úgyhogy, ha ilyen problémáid vannak, stresszesek a mindennapjaid, akkor a CBD mellett még az ashwagandhát is tudom ajánlani. Ha a CBD-ről szeretnél többet tudni, akkor erről készítettem egy teljes videót, azt is ide belinkelem, illetve alulra a leírásban is. Érdemes megnézni. Szóval a mentális egészség az ugyanolyan fontos, mint a szervezetünk egészsége, a külsőnk, hiszen egy épp mentális állapot nélkül, egy jó kedély nélkül, az élet élvezete nélkül mit ér az, hogyha mondjuk fiatalosan nézünk ki, vagy 200 évig élünk, ki akar 200 évig élni depressziósan, nem? Senki, szerintem pont ez a probléma. Úgyhogy nagyon-nagyon fontos a mentális egészség, erre ugyanolyan nagy hangsúlyt kell fektetni, mint bármi másra, sminkre, bőrápolásra, test egészségének a megérzésére ugyanolyan fontos szerepe van. Láthatjátok, hogy Brian Johnson programja első látásra egy kicsit bonyolultnak tűnik, egy kicsit komplikáltnak, arról nem is beszélek, hogy milyen komolyabb orvosi beavatkozások történtek vele, például a fiának, a 20-valahány éves fiának a vérplazmáját befecskendezte saját magába, és elvileg nagyon jó eredményt értek el vele, ezt ne csináld. De a lényeg az, hogy tudom, hogy első látásra egy kicsit komplikáltnak tűnik, de mégis próbáltam olyan tanácsokat adni, amit teljesen egyszerűen, és akár fillérbefektetés nélkül, vagy hát most egy fokhagymát megvenni, azt fillérbefektetés nélkülinek számítom. Szóval tényleg olyan trükköket is próbáltam elmondani nektek, amit akár otthoni alapanyagokból, vagy akár egy kis erőfeszítés árán be tudod építeni a napi rutinodba, és már is rengeteget tettél azért, hogy sokáig éljél, egészségesen éljél, lehet, hogy nem 200 évig, de ha csak 100-ig egészségesen, már az is nagyon-nagyon sokat jelent. Nem kell megvenned az összes étrendkiegészítőt, amit itt felsoroltam, próbáld meg kiválasztani azokat, amik neked a legfontosabbak, vagy legérdekesebbek, a többit próbáld meg bevinni természetes forrásokból, de én azt mondom nektek, hogy a mai világban, ahol az élelmiszerek, a gyümölcsök, zöldségek is sokkal kevesebb vitamint tartalmaznak, mint korábban. Most nem megyek bele a gyártási, illetve termelési körülményekben, de hát ez sajnos így van. Mindenképpen érdemes táplálékkiegészítőket, illetve vitaminokat beépíteni a mindennapjaitokba, hiszen ezzel nagyon-nagyon jól tudjátok támogatni a szervezeteket. Na, nem tudok beszélni. És ami a legfontosabb, hogy ne felejtsétek el, hogy minden egyes apró lépés számít. Nem kell az egész világot felforgatni, minden utazás egy lépéssel kezdődik. Elegendő, hogyha minden nap egy kicsit jobban figyeltek magatokra, a többi meg jön magától. Ez is egyfajta utazás, aminek, hogyha megérzed az eredményét, egyre többet és többet akarsz, és egyre elhivatottabban fogod követni ezt az egészségesebb életmódot. Szóval, hogyha felkeltette érdeklődéseteket ez a Ne hajj meg program, és együtt fogunk nem meghalni, írjátok meg, légy szíves a kommentbe, hogy nektek mi volt a legérdekesebb ebből a listából. Nagyon kíváncsi vagyok, illetve mi az, amit úgy gondoljátok, hogy érdemes beépíteni a mindennapjaitokba. Jó, nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre, mindenképpen írjatok. Hogyha tetszett ez a videó, akkor ne felejts el lájkolni, ennek is nagyon fogok örülni. Oszd meg, hogy más nőtársaitok se halljanak meg. Ne felejtsetek el feliratkozni, illetve nyomjátok meg a kis csengőcskét is, és így nem maradtok le semmilyen klassz új videóról. Nagyon köszönöm, hogy velem voltatok megint, találkozunk legközelebb, sziasztok!